És mert is a mellettem Győri Kati, szia, köszöntelek a műsorban. Szia, hogy és hát a Szemre való fesztiválra fogunk ejteni pár szót, hát megint ismételten itt van. Milyen programokkal várjátok a idén az emberkéket? Hát aki nem ismeri még, ez a Szemre való filmfesztivál a német nyelvű filmeket mutatja be, a legjobb új alkotásokat Ausztriából, Svájcból és Németországból. Mondjak egy pár filmet, vagy a vendégekkel kezdjem. Lesz a nyitó film, Világok közt nevezetű film. Ez a Berlinale egyik versenyfilme lesz, úgyhogy nagyon, nagyon várunk rá. Egy különleges barátságról szól, Afganisztánban dolgozó német katona és egy afgán fordító között. És itt lesz köztünk a főszereplő is, az egyik legmenőbb német színész mostanában, Roland Seerfelder, akivel utána lehet beszélgetni, meg találkozni. Ez csütörtökön lesz a megnyitó. És mondod, hogy ez pontosan meddig is tart? Ez október 3-áig tart, úgyhogy már nem egy egész hét. Beszéljünk kicsit a német filmgyártásról, milyen a megítélése a világpiacon, te mit gondolsz a német filmeknek? Hát a német filmek azok szerintem mostanában megint egy kicsit fellendülést tapasztalnak, szóval van egy pár jó film, van egy pár jó rendező, de ugye ez a fesztivál nem csak a német filmekről szól, hanem az osztrákokról, meg a svájciakról. Most ezeket, akiket felsoroltál, szerinted milyen értékeket képviselnek, amit így a nézők szemmel átlára tudnak találni? Ha már mondtad azt, hogy egyre több az érdeklődés a filmek iránt. Igen, igen. Ami fontos, hogy nem csak Hollywoodból érkeznek filmek, szóval Európa nagyon jó filmeket gyárt, és nagyon érdemes elmenni európai filmeket megnézni. A német film különlegesen, vagy a német nyelvű film olyan közel van az ország, és angol után a német a legerősebb nyelv Magyarországon. Sokan készülnek Ausztriában, Németországban, Svájcban. Azért is érdekes a filmen keresztül megnézni, hogy működnek, vagy hogy gondolkoznak, vagy hogy nem működnek ezek az országok. Ezekből az országoknak a filmjéből mindegyiket leadjátok, vagy azért így szelektáltok és válogattok? Persze. Ha igen, akkor mi alapján? Akkor így tűnünk egész héten. Igen. Akkor mi alapján válogatjátok őket? A munkatársak kiválogatják a legjobb nyereményeket, akik a legjobban működtek a nemzetközi fesztiválokon, sok díjnyertes film van, és nyilván azt is, aminek magyar vonatkozása van. Például van egy film, úgy hívják, hogy Victoria, a Zürichi Express, ez egy svájci produkció, amúgy Nagy Zsolt játszik benne, meg Stefanovics Angela, és egy magyar roma lányról szól, Farkas Franciska, aki kiutazik Svájcba, hogy prostituáltként meggazdagodjon. Ami nyilván nem egészen így működik. És ez a film például nem is elsősorban német nyelven lesz, hanem magyarul lesz, és németül feliratozzuk. Nagyon érdekes, nagyon megrázó egy történet. Nagyon ajánlom mindenkinek. Tehát akkor még egyszer egész pontosan ez mikor lesz, és mettől meddig tart, és még egy pár programot mesélj, mivel várjátok. Jó, mondom. Szóval a fesztivál szeptember 25-e és október 3-a közt van a Művész moziban, az Oktogon közelében. A megnyitó filmre remélem, hogy még kaptok jegyeket most csütörtökön. Utána másnap, harmadnap, egész héten végül is jó filmek vannak, nézzétek meg. Amit még ki szeretnék emelni, mert itt lesz köztünk az író is, aki egy regény alapján készült filmnek az írója, és a rendezőnő is, az szintén egy svájci film, úgy hívják, hogy a Portás én vagyok, és a 80-as években játszódik egy svájci kisvárosban egy drogos srác, aki kikerül a börtönből, és új életbe akar kezdeni, és nem egész sikerül neki. De nyilván ez csak egy töredék, amit elmondtál annak, ami lesz. Van esetleg egy weboldal, ahol ezeket egy weboldal, természetesen. Nézzétek meg, egyrészt a Művész mozi weboldalán meg tudjátok nézni, másrészt a Szemre való weboldalon. www.szemrevaló.hu Kati, köszönöm szépen. Én is nagyon szépen köszönöm.